Reggeli személy. Nehéz Pozsonyi Kata ügyvéd jogvédő a vendégünk. Köszönjük szépen, hogy eljöttél. Önöknek pedig köszönjük, hogyha a Szabadságért alapítványnak adják az adójuk 1%-át. Téged pedig arra fogunk kérni, hogy essük neki a jogállam helyreállításának. Valami általános választ először, aztán majd mindenféle törvényt is módosíthatunk így együtt, hogy szóval, hogy ha most lenne egy ilyen feladatot, hogy ebbe így bele kéne vágni, és meg kéne nézni azt, hogy az elmúlt 16 évben milyen alapjogsértő történetek, törvények, jogszabályok kerültek be a magyar rendszerbe, és ezeket így ki kéne dobálgatni. Akkor hol kezdenél ehhez hozzá? Hogyan? Feltetted a jogásznak a legnehezebb kérdést, mert hogy órákig itt ülhetnénk és sorolhatnánk, hogy mi minden. Hogy az elmúlt 16 év azért eléggé nagy sebeket ejtett a jogállamiság gondolatán is, nem csak magán a tényleges jogrendszeren. Alapvetően én valószínűleg ott kezdeném, hogy egészen nyilvánvaló, hogy kell egy széleskörű társadalmi vita. Ugye az új kormány a programjában kért arra felhatalmazást, hogy egy alkotmányos rendet teremtsen, tehát alkotmányozó hatalma alapvetően van. Én mégis azt gondolom, hogy valószínűleg nem azzal kellene kezdeni, hogy az alaptörvényt kikukázzuk és egy újat elfogadunk, már csak azért sem, mert ezt nem lehet egyik pillanatról a másikra. Viszont az alaptörvényben vannak olyan nagyon kirívó és nagyon rossz rendelkezések, amiket ugye ez az ilyen erőszakos hatalomgyakorlás rakott bele, amiket biztos, hogy szinte azonnal ki kellene venni. Ilyen például a gyermekek joga mindenek felett, és nagyon hangsúlyozom, hogy nem azért, mert a gyermekek joga nem fontos, sőt, nagyon is fontos, de azzal, hogy kiemeltek alapjogok közül egyet, ami mindenek felett fontosabb, azzal alapvetően beiktattak egy olyan diszkriminatív rendszert, ami az összes többi alapjog érvényesülésével szembe mehet a konkrét ügyekben. Tehát például az ilyen aknákat viszonylag hamar ki kellene szedni belőle. De párhuzamosan el kellene kezdeni egy olyan széles társadalmi vitát, egyeztetést, hogy milyen alkotmányos berendezkedést akarunk egyáltalán. Mert ugye az sose folytatta le ezt a vitát Magyarország, mindig a történelem sodorta az alkotmányos alapok szabályozását is, és alapvetően el kellene dönteni, hogy minimális államot szeretnénk, ami csak deklarálja a jogokat, és csak a kirívó szociális igazságtalanságok és egyebekbe, meg a piaci torzulásokba avatkozik bele csak akkor, amikor szükséges, kicsi adók mellett, és az emberek, meg a piac határozza meg, hogy milyen életet, meg milyen országot szeretne, vagy egy szolgáltató államot drágán és mindent szabályozva szeretnénk, és hogy az állam oldjon meg mindent helyettünk. Ez egy alapvető kérdés az összes többi szabadságjog és jogi rendelkezés vonatkozásában, és ezt a vitát még soha senki nem folytatta le Magyarországon. Tehát ez például egy fontos dolog lenne. Ez is egy hosszú távú, tehát a kérdés tudom, hogy alapvetően arra vonatkozott, hogy rögtön mit lehet tenni. Dereguláció. Tehát például az összes, ugye ezeket a magát a veszélyhelyzetet, ezt a rendkívüli jogrendet biztos, hogy ki kell iktatni a rendszerből. Alapvetően sem volt meg a tényleges, ténybeli alapja, hogy ezt bevezették, most meg már pláne nincs. És a salátatörvények tömkelegét, az egymáshoz nem illő jogszabályok halmazát egyszerűen ki kell tisztítani. Ez egy hatalmas munka egyébként, de el kell kezdeni, és nem olyan nagyon-nagyon bonyolult egyébként. A főbb rendelkezésekkel, a főbb területekkel kell kezdeni, és kitisztítani, hogy egyszerűbb legyen, átláthatóbb legyen a jogrendszer, az mindenkinek a hasznára válik. Akkor én viszont rákérdezek a hosszú távú részére, hogy mennyi idő az, amíg akár ez a vita lefolyik, amiről te beszéltél, ha lenne ilyen vita, akár az, hogy azért a NER-ben bebetonozódott embereket eltávolítani, hiába van 2/3, azért ez is nyilván sok idő, tehát amíg helyreáll és egy normális jogállami működés lesz, ez mennyi idő lehet? Hát az időt azt nyilván nem tudom megmondani, de az biztos, hogy alapvetően tanulnunk kell az elmúlt 16 év joggal való visszaéléseiből. Tehát ugye az van, hogy formálisan megvolt a lehetősége a Fidesz kormánynak arra, hogy meghozza ezeket a törvényeket, ugyanakkor
azt látjuk, hogy visszaéltek ezekkel a felhatalmazásokkal, legalábbis az első, ugye már a legelső, a 2010-es kétharmados felhatalmazással. Ebből tanulni kell, és be kell iktatni a rendszerbe olyan fékek és ellensúlyok rendszerét, amely nem csak a számszerű többségről szól, hanem arról, hogy tényleg széles társadalmi konszenzus legyen, akár úgy, hogy mondjuk bizonyos sarkalatos vagy főbb törvényeket, főbb irányvonalakat mondok inkább, mert nem is a törvényi rendelkezésen van a hangsúly, hanem azokat ne csak az egyik párt, hanem mondjuk ha van 3 parlamenti párt, akkor minimum 2 parlamenti pártból néhány ember elfogadjon. Tehát, hogy ilyenfajta garanciákat is be kell építeni, mert látható, hogy maga a minősített többség az nem elegendő arra, hogy a visszaéléseket és a fékek és ellensúlyok rendszerét fenntartsuk. Tehát ilyen az elmúlt rendszerből levont tanulságokat kell jól beiktatni a jelenlegibe. Már úgy kezdted, hogy meg kéne beszélnünk, hogy milyen alkotmányos berendezkedésben is szeretnénk pontosan élni. Hát itt rengeteg kérdés fölmerül, hogy akarunk-e alkotmánybíróságot? Ha igen, akkor annak milyen jogkörei vannak? Az hogy hozza össze a mostani 2/3? Mi lesz az ombudsman intézményével? Akarunk-e? Magyar Péter azt mondta, hogy ő szeretne például több jogosítvánnyal rendelkező köztársasági elnököt Magyarországon, akit akkor választunk meg közvetlenül, és akkor erre most mind rátelepszik az a kérdés, hogy itt egy 2/3, szinte már korlátlan hatalomnak kéne a saját ellensúlyait megalkotnia a következő években. Igen, ez egy csapda helyzet valójában, de egyúttal egy felelősség is, és egy lehetőség is, és hát eddig, legalábbis az eddigi nyilatkozataiból azért azt tűnik ki, hogy neki van törekvése arra, hogy visszaállítsa egyrészt a társadalmi konszenzust, másrészt a fékek és ellensúlyok rendszerét, de azt is látjuk egyébként, hogy azért alapvetően, ahogy mondtam az előbb, nem csak a számszaki többség, meg az alkotmányozó hatalom, meg a felhatalmazás a döntő, hanem az, hogy milyen emberek üzemeltetik ezt. Tehát kell, hogy legyen egy önkontroll személyükben is azoknak az embereknek, akik ott ülnek. Én abban bízom egyébként, hogy az eddigi megismert kormánytagok, vagy leendő kormánytagok azért alapvetően mindenki a piacról érkezett, mindenkinek van rendes tapasztalata a munka világából, és most nem Orbáni értelemben gondolom, és abban azért lehet bízni, hogy ezek autonóm személyiségek, és önmagukban lesz egy tisztességes hozzáállásuk. Mert ugye itt alapvetően az van, hogy tisztességes, és az alapjogoknak, meg az alkotmányos értékeknek a célja és a tényleges tartalma szerint kell megítélni mindent. Ugye az elmúlt 16 évben nem ez történt, hanem mindig csak formálisan, ugye betű szerint lehet, hogy nagyon sok esetben nem is felelt meg még a hatályos jogszabályoknak, meg a hatályos alkotmánynak sem, de hogy a célja az meg végképp nem az volt, amit a hatalom kihozott belőle. Tehát alapvetően nyilvánvalóan itt emberi hozzáálláson is múlik, hogy lehet ezt visszaállítani. Jelenleg még az látszik, hogy azért erre van törekvés, de ha ideje korán, vagy úgy mondom inkább, hogy időben beiktatják a tényleges önkontrollt is, meg egymásnak is kontrollt jelentenek, akkor azért ez tud működni, szerintem. A jogállamiság visszaállítása mellett ugye a másik nagy kérdés a vagyon visszaszerzés, aminek most úgy látszik, hogy jogszabályi kerete meg lesz, intézményi kerete meg lesz, vagy legalábbis van törekvés arra, hogy meglegyen, de milyen lehetőségek vannak a Dubajba kitoloncolt, és most csak egy példát mondok, konténerekben kipakolt vagyon visszaszerzésére. Hát ugye nem a Dubajba kivitel a fő probléma, hanem az, hogy ki hogyan szerezte meg ezeket a vagyonokat. És itt szeretnék utalni arra, hogy a közbeszédben mindig ugye a vagyonosodás meg a luxizás szerepel. Nagyon-nagyon fontos hangsúlyozni, hogy nem önmagában a gazdagodás a probléma. Ha azt jogszerűen szerezte meg bárki, akkor az egy teljesen rendben lévő dolog. Hanem az a probléma, hogy ezek az emberek indokolatlanul nyertek el olyan közbeszerzéseket, amelyikre nem voltak képesek, túlárazott közbeszerzések voltak, egész egyszerűen ez a fajta gazdagodás az, ami problémás. A vagyonvisszaszerzés az egy nehéz kérdés, mert alapvetően ugye
az elszámoltatásnak egy nagyon fontos eleme, hogy a hatályos jogszabályok szerint és törvényesen és nem politikailag irányított módon kell végrehajtani. Alapvetően az eddigi információk szerint azt gondolom, hogy kellő információk vannak, vagy lehetnek ahhoz, hogy meginduljanak büntetőeljárások, meginduljanak nyomozások. Abban bízom, hogyha a különböző nyilatkozati stoppok megszűnnek, és elkezdenek előjönni azok a belső információk, amik eddig megakadályozták azt, hogy bizonyítani lehessen, tanúsítani lehessen, hogy visszaélések történtek a jogszabályokkal, akkor elindulhatnak tényleg ezek az eljárások, és ezeket először törvényesen le kell folytatni, ezeket az eljárásokat, és utána lehet. Nyilván büntető eljárásban is megvan a különböző ilyen ideiglenes intézkedés jellegű vagyonzárolás, meg záralávételi lehetőségek, meg egyebek. Aztán az meg egy későbbi kérdés, hogy ezt Dubajból például vissza lehet-e hozni, vagy sem, de én azt gondolom, hogy az egy másodlagos kérdés, vagy hát bizonyos vagyonokat valószínűleg el kell engedni, hogy azt már nem fogjuk tudni visszaszedni. Sokkal inkább kellene koncentrálni arra, hogy a jövőben viszont hasonló meg se történhessen. Tehát, hogy például egy Magyar Nemzeti Bank, amelynek az a alapvető feladata, hogy az árstabilitást biztosítsa, az ne kezdjen el festményekkel, meg zongorákkal, meg alapítványokkal bizniszelni, mert nem az a dolga. Tehát, hogy egész egyszerűen az alkotmányban leírt feladata nem ez, és ezt meg kell akadályozni, és erre kell kialakítani ezeket a rendszereket. Még egy kicsit a elszámolásról, vagy elszámoltathatóságról. Beszélgettünk ma reggel a hallgatókkal is Szijjártó Péter tegnapi interjújáról, és ömlöttek a kommentek arról, hogy őt már csak a vádlottak padján szeretnénk hallani, és lehetne ezt sorolni. Nekem volt egy olyan érzésem, hogy van egy óriási társadalmi igény, ez valószínűleg a választásból is látszik arra, hogy legyen elszámoltatás. Ezzel szemben viszont, hogyha ez teljes mértékben az igényeknek megfelelően megvalósul, akkor feltehetőleg te jogászként, meg jogvédőként sikítozni fogsz, hogy ezt nem lehet csinálni, mert az igények teljesítéséhez valószínűleg át kéne hágni olyan egyébként jogszabályokat, amiket meg nem kéne áthágni akkor, amikor éppen a jogállamot szeretnénk helyreállítani. Tehát, hogy lesz itt egy ellentmondás, és a politika egy nehéz helyzetbe fog kerülni, amikor azt kell mondania, hogy független ügyészség, és én fölteszem a kezemet, és jönnek a választók, hogy de azt ígérted. Szerintem nincs ellentmondás, és nem olyan nagyon bonyolult ez a dolog, mert ugye az, hogy tegyünk különbséget az elszámoltathatóság, a büntetőjogi büntetés, reparáció és a bosszú között. A bosszú meg a kárörvendés, amit most a társadalom egy része átél, ez egy teljesen legitim társadalmi folyamat, meg egy pszichológiai folyamat. Ez szerintem tök rendben van. Az, hogy elszámoltatást kíván a magyar társadalom, az is egy jogos igény, hiszen hogyha bűncselekmény történt, akkor büntessék meg a bűnösöket. Ezért mondtam azt, hogy mindig csak a hatályos jogszabályok és bizonyítékok alapján, és független ügyészség és bíróság által megítélt módon. Ha ez meg tud valósulni, akkor örülünk, és azt megérdemlik azok az emberek, akik bűncselekményeket követtek el. Hangsúlyozom, hogy egyébként a jelenleg hatályos jogszabályok alapján is nagyon sok esetben fellelhetőek azok a jogsértések, amiket elkövettek a kormánytagjai, és nagyon fontos, hogy nem a szavazókat kell büntetni, nem a szavazókon kell bosszút állni, hanem azt kell kideríteni, bebizonyítani, hogy a döntéshozók, akik tudtak volna jogszerűen is működni, mégsem jogszerűen működtek, azoknak legyen egy igazságos és jogszerű eljárás a büntetésük. És ez a fajta elszámoltatás az, ami lefolytatható, anélkül, hogy a politika direktbe jogszabálymódosítással belenyúlna. Egyébként visszamenőleges hatállyal ezt nem is teheti meg, legalábbis büntetőjogi szempontból. De még egyszer szeretnék mondani, hogy az elszámoltatásnak, meg egyáltalán ennek a vagyonvisszaszerzésnek is nagyon fontos területe lesz a polgári jog, meg a közigazgatás. Hogy bizony meg kell nézni azokat a szerződéseket, azokat a teljesítetlen szolgáltatásokra
jogokra kifizetett havi béreket, havi juttatásokat, az indokolatlanul felállított olyan közintézményeket, amikről soha nem hallottunk, hogy mit csinál egyáltalán, azoknak a vezetői milyen Mercedeseket, meg nem tudom, milyen fizetéseket kaptak, ezeket mind meg lehet csinálni, hogy valójában volt-e mögötte teljesítés. Ez szimpla polgári jogi szerződés, hogyha te odamész a bíróságra egy jogvitáddal, hogy te nem kaptad meg azt a szolgáltatást, amit kifizettél, akkor bizony a bíróság el fog járni, és azt fogja mondani, hogy visszajár neked az a pénz. Tehát, hogy nem csak büntető eljárásban kell gondolkodni. Vannak nyilván teljesen egyértelmű esetek, de például ott van az, amikor van egy ilyen jogos igény, hogy Szijjártó Pétert például vonják felelősségre, akkor először... Igen, pontosan, és akkor erre akartam kitérni, hogy azért azt, hogy hazárulás, azt bizonyítani, meg egyáltalán eljárást indítani, azért ez nem egy egyszerű történet, és akkor ugye már ott volt az a dilemma, amikor kirohangált az uniós ülések szüneteiben, és jelentett Lavrovnak, hogy ugye arra is sok szakértő azt mondta, hogy jogilag nem tudsz mit kezdeni ezzel, hogy ilyen típusú... Nem biztos, hogy nem tudsz vele mit kezdeni, szóval azért azt meg kell, először is ki kell deríteni, hogy mit mondott a Lavrovnak. Tehát, hogy milyen helyzetben mit mondott. Hogyha vannak felvételek, akkor előbb-utóbb azért a nyomozó hatóságok ezeket a felvételeket be tudják kérni. Tehát az, hogy meginduljon egy eljárás, arra elég egy alapos gyanú, vagy egy gyanú a felderítéshez. Aztán, hogyha a felvételek vagy egyéb tanúbizonyítás alapján kiderül, hogy itt tényleg mondott olyasmit, amit egyébként a szövetségi rendszerben elfogadott különböző szabályok alapján nem mondhatott volna, akkor bizony ott a jogi felelősség felmerülhet, és bizony akkor jogosan járnak el vele szemben. Tehát én azt gondolom, hogy ez nem biztos, hogy olyan nagyon nehéz, erre kell egy büntető eljárási akarat, az meg nyilván az ügyészségen, nyomozó hatóságon múlik, és én nem azt mondom, hogy ezt nagyon hangsúlyozom, hogy nem azt kell itt elérni, hogy akkor a politika nyomást gyakoroljon az ügyészségre, hanem pont fordítva. Azzal, hogy megszűnik az eddig meglévő politikai nyomás ezeken az állami intézményeken, és nem a vélt vagy valós elvárásoknak megfelelően ejtenek bizonyos ügyet, vagy vesznek elő egy másik ügyet, hanem elkezdenek csak a szakma és csak a törvények alapján dolgozni, és hivatalbeli eljárási kötelezettségük van. Tehát, hogyha ők értesülnek arról, hogy itt történt egy súlyos dolog, akkor el tudnak járni, és elkezdenek eljárni, akkor szerintem ezeknek az ügyeknek lehet jogi következménye. Szerzsek egy zárójel, de arról, amit mondtál, eszembe jutott, jöttek arról információk, hogy a ügyészségen már a választások előtt is látva, hogy milyen eredmény jöhet bizonyos ügyekben, lelkesebben kezdtek el dolgozni a nyomozók. Nem tudom, hogy ez így van-e, de hogy azzal tudunk-e bármit kezdeni, amit mondtál, hogy valószínűleg eddig is illet volna dolgokban nyomozni, és ott egy mulasztás történt, hetet, mégiscsak egy jogász ül itt, akkor fogalmazok így, nagyon-nagyon sok esetben. Igen. Tehát magyarán, hogy maguk után is kéne nyomozniuk. Igen, de hát ugye az, hogy bizonyos nyomozásokat nem tettek meg, vagy tehát, hogy igazából elévülési időn belül bármikor elindulhat nyomozás, azt kell megnézni, hogy egy adott esetben például volt-e utasítás, volt-e kötelezettségszegés abban, hogy nem jártak el bizonyos ügyben, vagy nem, akkor az már ott is egyébként felmerülhet a hivatali visszaélés, vagy bármilyen egyéb kötelességszegés, akár katonai bűncselekmények egyes esetekben. Például ugye, hogyha valaki jogosulatlanul egy missziót próbált tervezni, úgyhogy nem volt arra felhatalmazása, akkor lehet, hogy ott is egy katonai bűncselekmény azért úgy megnézendő, hogy felmerült-e. Tehát, hogy azt meg kell nézni konkrétan, hogy az adott esetben, bár ott volt minden információ, bár ott volt a feljelentés, de mégsem tették, akkor volt-e benne mondjuk csak egy szakmai jogi meggyőződés volt, amit nehéz kimagyarázni, vagy nehéz vitatni, vagy történt olyan, hogy valaki leszólt, és azt mondta, hogy figyelj, ebben ne nyomozzunk. Vagy kihúzták egy miniszter nevét. Vagy például kihúzták egy miniszter nevét. Hát nem tudom, ezt is meg kellene vizsgálni.
Igen, a híres mondatok, most én is csak zárójelben mondom, amikor egy szakértő április 12 előtt azt mondta, hogy a vizsgálat eredménye a választás eredményétől függ, az úgy sokat elárul arról, hogy itt mik történtek, és akkor visszatérve az elszámoltatásra, hogy a BBC-nek volt most egy cikke arról, hogy kormányzati tisztviselők és egyébként a NER gazdasági elitje is pendrive-okkal mászkálnak, mindenféle információkat továbbítva, mert arra építenek, hogy akkor, hogyha ők kiadnak ilyen bizalmas belső információkat, akkor esetleg megúszhatják, vagy hát valamiféle alkut tudnak kötni, és hát ez úgy tudom, hogy ez nem példa nélküli, csak hát itt ilyen nagyon sok ügyről és nagyon sok emberről van szó, hogy ővelük majd mind alkut kötnek, és akkor majd az lesz, hogy a félgazdasági elit cserébe azért, hogy hordja a pendrive-okat, hát ha nem is megúszza, de sokkal kisebb büntetést kap, vagy hogy kell ezt majd elképzelni? Alapvetően mind a polgári jogban, mind a büntetőjogban az egy létező jogelv, hogy aki a jogsérelem vagy az anyagi sérelem reparációjához tevékenyen hozzájárul, és feltáró jellegű, büntetőjog értelemben feltáró jellegű beismerő vallomást tesz, vagy érdemi információkat szolgáltat egy általa elkövetett bűncselekményhez képest nagyobb súlyú bűncselekmény akkor bizonyos fajta kedvezményt kap az ő saját ügyében. Ez lehet adott esetben büntetlenség is, lehet egyébként egy enyhébb megítélés, vagy egy ügyészi megrovás. Attól függ, hogy milyen bűncselekményekről beszélünk, mert mondjuk, hogyha valaki csak szimplán, idézőjelben mondom, hogy egy okirathamisítást követett el, az nem biztos, hogy akkora súlyú, mintha egyébként egy milliárdos költségvetési csalásról beszélünk. Akkor a milliárdos költségvetési csalás felderítéséhez a nyomozóhatóságnak nagyobb érdeke fűződik, meg a társadalomnak is, mint ahhoz, hogy most egy okirathamisításért valakit elmarasztaljanak. És nyilván senki nem kötelezhető arra, hogy saját magát bűncselekmény vagy szabálysértés elkövetésével önként vádolja, vagy önként feljelentse, de bizonyos eljárásokban bizony a feltáró jellegű önkéntes reparáció az egy teljesen jogosan egy büntetlenséget eredményező cselekmény. Tehát, hogy azért alapvetően ezeknek lesz jogszerű terepe. Mivel a publicisztikádban a elszámoltatástól jutsz el a megbocsátásig, ezt a HVG-n jelent meg egyébként, ezért jussunk el most mi is oda, hogy hogyan lesz ebből megbocsátás, meg kinek és mikor bocsátja meg a magyar társadalom, hogy ezért részt vett azokban az adott esetben bűncselekményekben, amiket majd a független hatóság itt ki fog nyomozni. Csak egy példát mondok, Magyar Péter azt mondta néhány nappal ezelőtt, hogy akár még helyettes államtitkárok is maradhatnak. Azt kell megnézni minden egyes ügyben, ez ugye nagyon fontos, hogy olyan elszámoltatás, hogy általánosságban mindenkit elítélünk, olyan nincs. Konkrét ügyek vannak, konkrét bűncselekmények, konkrét jogsértések, azokat egyesével sajnos ki kell vizsgálni, fel kell deríteni és el kell bírálni. Az én gondolatmenetem, hogy rögtön elspoilerezzek, az az, hogy elszámoltatás nélkül nincs megbocsátás, és megbocsátás nélkül nincs társadalmi párbeszéd. Tehát ez az én gondolatom szerint egy folyamat. Az elszámoltatás viszont biztos, hogy mindig csak a döntéshozók és azoknak a felelősöknek az elszámoltatásáról kell, hogy szóljon, akiknek ténylegesen volt olyan lehetőségük, hogy másképp döntsenek, ahogy az előbb is említettem. Aki utasítást hajtott végre, és aki nem tudom, kényszerhelyzetben volt, annak se biztos, hogy teljesen felelőtlen a magatartása, de ott meg kell vizsgálni, hogy lehet, hogy nem nagyon volt más választása, és itt nem arról beszélek, hogy mondjuk egy munkaviszonyban hát őt a főnöke utasította, mert azért bizonyos jogsértéseket nem kell még a munkáltató utasítására sem elvégezni. Tehát én nagyon hangsúlyozom, hogy aki tevékenyen, tudva jogsértést követett el, azokat fel kell deríteni és el kell számoltatni jogszerű eljárásban. És ezt követően, és ennek az egyik része, amit az előbb is mondtam, ez az önkéntes feltárás és az önkéntes együttműködés a hatóságokkal, és a bocsánatkérés. A bocsánatkérés, meg a reparáció, például az, hogy akik éjt-nappal átéve hazudtak a saját választóiknak, a megtévesztett választóknak a propaganda által,
őtőlük azt elvárnám, hogy saját pénzből ugyanolyan nagy kék plakátokon kérjenek bocsánatot az emberektől, hogy bocsánat, hazudtunk a migrációról, hazudtunk Soros Györgyről, hazudtunk a civilekről, hazudtunk az újságírókról, mert hogy ez megbetegítette a nemzetet. Ja, és a nemzetet említve vissza kell térni ahhoz, hogy nincs nemzeti oldal, meg nem nemzeti oldal, mindannyian részei vagyunk a nemzetnek, és hogy ezek a nagyon mesterséges szembeállítások, ezek ne legyenek, mert ezek jogilag is diszkriminatívak egyébként, de hogy akkor tudunk elkezdeni beszélgetni egymással, hogyha mindez megtörténik. Tehát nem csak egy kikényszerített reparáció, hanem egy tényleges megbánás is szükséges ehhez. Egyébként ez jogilag is értelmezhető, tehát mind büntetőjogilag, mind polgári jogilag, hogyha a jogsértő egy tevékeny és őszinte megbánást tanúsít, azt bizony enyhítő körülménynek ítéli meg a bíróság minden jogviszonyban. Most csak így eszembe jutott, meg én zárójelben, hogy egymás mellé raknánk óriás plakátokat, hogy mi mindenben hazudott a kormányok, hogy körbe lehetne egész Magyarországot óriás plakátozni, de amúgy teljesen jogos, amit mondasz, illetve ha már megbocsátásról beszélünk, Ruf Bálint az első nyilatkozatában beszélt az ügynök akták kinyitásáról, és ő is arra utalt ezzel, vagy azért szeretné ezt, mert szerinte a múlt feltárása nélkül nem lehet tovább lépni. Ugye most már jóval régebbi múltról beszélünk, mint az elmúlt 16 év, te mit gondolsz erről? Hát ugyanezt, hogy ahogy mondtam, hogy az elszámoltatás és az elszámolás és a tényleges bocsánatkérés és reparáció nélkül nem tud eljönni a másik oldalnak, a másik oldal, ugye én is kényszerűségből ezt használom, de hogy annak az oldalnak, aki most egy felszabadult érzésben bízik abban, hogy egy jobb és egy szabadabb és egy alapjogokat betartó Magyarország felé haladunk, annak a megbocsátásához kell az, hogy lássa, hogy igen, tehát hogy a tetteinkért vállaljuk a felelősséget, és a tetteiért vállalja mindenki a felelősséget, nyilván egyéni szinten, tehát ezt nem lehet kollektív bűnösség alapján, meg ilyen fűnyíró elv szerint alkalmazni, de mindenki a maga területén, és egyébként egy saját szembenézésre is szükség van, hogy például a propagandát említettük, hogy aki részt vett ebben a propagandisztikus működésben, és hazudott folyamatosan, aki lejárató, tényleg teljesen alaptalanul, tények nélkül lejárató kampányokat folytatott konkrét személyekkel szemben, azok nézzenek magukba, és próbáljanak bocsánatot kérni, és próbálják reparálni az ő általuk okozott károkat. Elkezdtem ezt mondani magamon, hogy Deák Dániel egy kék plakáton a saját pénzért kért bocsánatot, csak aztán rájöttem, hogy Deák Dániel saját pénze. Az honnan van? Zárójel bezárva... Oké, de ez egyfajta visszaszerzése lenne annak a vagyonnak, amit egyébként tőlünk nyert. Azt mondd meg, mert ha már Ruf Bálintot idézte az Eszter, a második dolog, amit ő mondott ebben az interjúban, az a vagyon visszaszerzési és védelmi hivatal volt, erről még nincsen jogszabály. Magyar Péter azt mondta, hogy ő azt szeretné, hogyha ez egy külön hivatal lenne, tehát nem a rendőrség vagy a NAV alatt működne, és akár nyomozati jogkörökkel is rendelkezne. Ez nyilván a politikai ígéretnek egy ilyen intézményesülése, de te gondolsz erről valamit a gyakorlatban, hogy ez kell-e, működhet-e egy ilyen plusz hatóság, ami majd is segíti a többi hatóságot? Ezekkel a hatóságokkal mindig bajban vagyok, mert ugye számtalan hatóságunk van, amelyiknek ez lenne az alapfeladata. Igen. Beszéljünk itt mondjuk az ÁSZ-ról, meg a NAV-ról, meg a különböző egyéb már meglévő intézményekről, de ugyanakkor azt nem tartom teljesen ördögtől valónak, hogy egyfajta koordináló és javaslattevő szervezetként, amelynek kifejezetten csak ez a terület a hatásköre ilyen működjön, de nagyon-nagyon fontosnak tartom hangsúlyozni azt, amit már az előbb is mondtam, hogy valószínűleg itt a vagyon visszaszerzésnél nem csak a múltra, hanem sokkal inkább a jövőre kellene koncentrálni, hogy ne kövessük el újra és újra ugyanezeket a hibákat, amiket elkövettünk. Egyrészt ehhez például kellene, hogy a vagyonnyilatkozati rendszert teljesen átszabjuk, az összeférhetetlenségi szabályokat egyértelműsítsük és kiterjesszük úgy rokonokra, családokra, barátokra, hogy a közbeszerzéseken ne a haverok tudjanak meggazdagodni, ne lehessen túlárazni, legyen tényleges verseny, legyen tényleges teljesítmény, és eszükbe se jusson valakiknek a feleségemet, a lányomat, az unokahúgomat helyzetbe hozni, no pláne úgy, hogy végül a szolgáltatás maga nincs is elvégezve, meg ugye a lélegeztetőgépeket nagyon sokat említik, meg ugye volt
a Covid alatt a tesztelés nem volt, de a tesztek ott romlottak meg a raktárakban, szóval ezek mind-mind azért alapvetően jogsértő cselekmények. Arra kell koncentrálni, hogy viszont például az indokolatlan, tehát a közhivatallal össze nem függésben megszerzett vagyonoknál legyen egy tényleges elszámolás, hogy az miből van, és az jogszerű-e, és ha nem, akkor egyrészt visszafizetés, másrészt vagyonosodási vizsgálat és büntetőeljárás adott esetben, és legyen következménye ezeknek a vagyonnyilatkozatoknak. Mert az, hogy közzéteszi mindenki, hogy hány milliója van, meg hány ingatlana, és nem történik utána semmi, az úgy nem jó. Azt kell megnézni, hogy az összeférhetetlenségi szabályokat is figyelembe véve a közhivatalnál megkeresett vagyonából, jövedelméből telhet-e arra, hogy nem tudom hány kastélya legyen. És hogyha nem, akkor nézzük meg, hogy akkor ott mi történt. Azt írod a jegyzetedben, miről most idézni fogok, hogy ez a gyűlöletre építő propaganda kapcsán, hogy a társadalom nagy részében maradandó sérülést okozott, megbetegített, mentális zavarokat okozott, egymás gyűlöletére épített, amely sajnos működött. De most te is használod a maradandó szót, és én is attól tartok, hogy ezek eléggé visszafordíthatatlan folyamatok, viszont nyilvánvalóan egy megfelelő jogi környezet, egy jogbiztonság, akár tényleg az, hogy megtörténik az elszámoltatás, és utána egyfajta megbocsátás, az valamennyire tud ezen segíteni, de kérdés, hogy ez még ezen a generációváltáson belül megtörténik-e? Én azt remélem, hogy igen. Pont a mai nap volt egy nagyon jó cikke a 444 egyik újságírójának, aki az édesanyjának a megvilágosodásáról írt. Az egy nagyon-nagyon emblematikus cikk, szerintem azt érdemes elolvasni, mert az arról szól, hogy egy megtévesztett szavazói bázis egész egyszerűen nem is hallott azokról az ügyekről, amikről mi itt most beszélünk. És ugye az betegített meg, hogy volt egy olyan oldal, aki egy nagyon nyomasztó félelemben élt, hogy mit fog még kitalálni ez a hatalom, hogy mivel lehetetlenítsük el a kisebbségeket, az LMBTQ közösségeket, a civileket, az újságírókat, a patkánynak nevezett mindenkit, aki nem, poloskának, bocsánat, de volt mindenféle, tehát hogy ott volt egyfajta ilyen szorongás, a másik oldalon volt egy háborús, meg migránsokkal szembeni szorongás, hát ezeket ki kell gyomlálni, és ennek az egyik legfőbb eszköze a nyilvánosság. Az őszinte és valóságon alapuló nyilvánosság, tehát ha visszakapja az ország azt a lehetőséget, hogy az újságírók újságíróként működjenek, a propagandisták ne mehessenek a mikrofonok környékére sem, és tényleg mindenki őszintén merjen beszélni, tehát például megszűnnek a nyilatkozati stoppok a különböző állami intézményekben, kórházakban, oktatási intézményekben, egyebekben, és visszatér a becsülete annak, hogy igazságot beszélünk, szerintem ez egy nagyon fontos eleme ennek a dolognak, és csak a valós tények és a valós tényeken alapuló vélemények jelennek meg, és nem azt mondom, hogy a propagandisztikus vagy a szélsőséges véleményeit nem mondhatná el bárki, nyilván elmondhatja, csak legyen kellő nyilvánosság az ország minden területén és minden társadalmi régiójában, és akkor szerintem elindulhat egyfajta értelmes párbeszéd, és hát én nagyon remélem, hogy például azzal, hogy a nemzetnek a fogalmát visszakapja az ország, azzal az is elindulhat, hogy nem kezdjük el gyűlölni egymást azért, mert mást gondolunk. Tehát, hogy ezeknek az alapvető szabadságjogoknak szerintem a nyilvánosság a legfőbb garanciája. 5 percünk van, úgyhogy ha megengeditek, én annyiból visszatérnék egy picit a jogállam helyreállítására, mert szerintem Sólyom László szellemeit lebeg körülöttünk abban a tekintetben, hogy őt idézgeti mindenki most, hogy jogállamot helyreállítani, nem jogállami eszközökkel, azt nem lehet, avagy lehet. Majtényi László volt itt talán hétfőn, és ő is mondott mindenféle megoldásokat köztársasági elnökre, alkotmánybíróságra, visszaidézve, hogy a Fidesz miket talált ki annak idején, hogy a saját ellensúlyait, azokat így fel tudja számolni. Lehet-e jogállami eszközökkel itt mindent megoldani? A 2/3 elég lehetőséget ad erre, vagy szerinted szükséges lesz átlépnie határokat a következő kormánynak, vagy éppen fog, és akkor majd
sikítozunk. Először is a fékek és ellensúlyok rendszeréről vissza szeretnék utalni azokra a fideszes megszólalókra, akik most őrjöngenek, hogy jaj, nincsen fék és ellensúly a rendszerben. Ez azért mérhetetlenül cinikus, mert egyrészt ők alakították ki ezt a rendszert, másrészt ezzel elismerik, hogy azok az állami szervek, amelyek a fékek és ellensúlyok rendszerét kellene, hogy képezzék, GVH, Alkotmánybíróság, Médiatanács, ÁSZ, és a többi, azok nem fék és ellensúlyként működnek. Jó reggelt kívánok! Egyébként azt gondolom, hogy jogállami eszközökkel meg lehet oldani, hogy erre utaltam, hogy egyrészt ez szándék kérdése, másrészt azért ne felejtsük el, hogy itt van egy óriási felhatalmazása ennek a kormánynak. Ez egy nagyon nagy részvétellel és nagyon nagy arányban megnyert választás. Tehát itt a társadalmi felhatalmazás szerintem nem vitás, hogy megvan arra, hogy igenis vissza kell állítani ezeket a rendszereket. Ez jogállami, ez alkotmányozó hatalom abból a szempontból, hogy mondom, az elején említettem, hogy ugye ezt jelezte is Magyar Péter, hogy ennek a visszaállítására készül. Ugye az, hogy az európai sztenderdeket bekívánjuk tartani, és például az már eleve egy jogsértés volt az elmúlt kormányok, tehát a 16 évig kormányzó Fidesztől, hogy ugye teljesen egyértelműen arra szavaztak az emberek, hogy Európai Uniós tagállam szeretnénk lenni, és ez sose változott igazán érdemben, és ennek ellenére harcot vívott az Európai Unióval, és nem tartotta be az uniós szabályokat, és hogyha ezt elfelejtjük, és visszatérünk az uniós normákhoz, akkor már az önmagában egy tisztulást és egy jogállami rendszert fog jelenteni, azt gondolom. Akkor már csak az elkövetkező 1 percben pont erről beszéljünk, hogy hogyan, tehát hogy az Unió hogyan tud segíteni, vagy kell-e, hogy segítsen, vagy megoldjuk mi ezt magunknak. Én azt gondolom, hogyha önmagában az, hogy betartjuk az uniós normákat és az uniós, együttélési szabályokat, meg konkrétan a jogszabályokat, tehát ugye pont most jött ki az Európai Bíróságnak az a döntése, hogy a gyermekvédelminek titulált jogszabálymódosítások azok szembe mennek az uniós alapszerződésekkel, hogyha ezeket a uniós joggal szemben menő jogszabályokat hatályon kívül helyezi az új kormány, és ennek mentén visszaállítja a szabadságjogokat, gyülekezési jog, szólásszabadság és egyéb következményeit, ami ebből fakad, akkor az önmagában egy tisztulást fog jelenteni, és egy jogállami működést. Megnyugodhatunk egy kicsit így a választási eredmény után, hogy úgy tűnik, hogy ez az ország mégse hagyja magát egy ilyen teljes diktatúrába fordulni? Hát én azt gondolom, hogy per pillanat nyilván megnyugodhatunk. Az ígéret a leendő kormány részéről is egyelőre bíztató. Nyilván oda kell figyelni, és az ő kontrollját is meg kell tartani, tehát hogy az újságíróknak, a civileknek a watchdog szerepét, tehát ez a hatalmat ellenőrző szerepét nagyon kőkeményen meg kell tartani, ebben lehet bízni. Nehézpozsonyi Kata, ügyvédjogvédő, nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál. Köszönöm én is. És ezzel a mai műsor véget ért, elkészítésében Szegedi Tímea, Lantai Miklós és Nemes Dávid vettek részt, elköszönnek a műsorvezetők. Herskovics Eszter és Elmeszi János, minden jót kívánunk.